síkországban, hol az erdők zöldebbek talánul máshol, ahol az ezüsthangú rigók énekelnek a nagypákon, s hol a fenyők olyan mélyen kapaszkodnak a vénföldbe, kitépni a vihar se tudja másképpen, csak ketté törve. Van ott a sok nagy hegy között, szeliden, szépen hajló, mint egy nyerek, kis viselne mesebeli óriású. Úgy is hívja, nyerges tető. Egyik kengyel vas a kászon, a másik meg az innenső, így csillogna csikkozmáson. Nem csak szép, de híres hely is. Fönn a tetőn, a nyerekben, ott zöldelnek a fenyőfák, egész csíkban a legszebb. Ott teresztik legmélyebbre gyökerüket a véntörzsek. Nem mozdulnak a viharban, mint a szálfák ketté törtek. Évszázados ez az erdő, áll az út a rendületlen. Szabadságharcosok vére lüktetlen a gyökerekben. Mert temető ez az erdő, és kopja fa minden szálfa. Itt esett el Gál Sándornak száznál is több katonája. Véres harc volt. A patak is vértől állott azon reggel. Támadt a cár és a császár hatalmas nagy hadsereggel. De a védők nem rettentek, alig voltak a 200-an. Álltak, mint a fenyők, a harc rettentő vad viharában. Végül csellel árulással délre körülvették őket. Meg nem adtam a hátaszéket, mint a számítottak. Elámult az ellenség is, ekkora bátorság láttam. Zászlót hajtva temettel a hősöket a hegy hátán. Nem tud róluk a nagy világ, hőstettükről nem beszélnek. Hírük nem őrzi legenda, dicsőítő harcének. Csak a sírjukon nőtt fenyők, fenn a hegyen, a tetőn, a nyerekben. Azért zöld el az az erdő, egész csíkban a legszebben. Köszönöm.